A Pannon TV híradóját látják, köszöntöm Önöket. Ma május 21-e Konstantin és Teofil napja van. Ma van a Magyar Honvédelem napja. 64 éve Budapestről kitelepítették a nemeseket, földbirtokosokat. Házaikat a párt munkatársai kapták meg. 69 éve született Kovács József opera és operetténekes. Most lássuk a ma legfontosabb történéseit először csak röviden. Nagy viharok várhatók ma Vajdaságban. Szerbiában nem működik a jégvédelem. Folyamatban van a fegyverviselésre vonatkozó jogszabály módosítása Szerbiában. Június 3-áig lehet bejegyeztetni az engedély nélkül tartott lőfegyvereket. Ismét szennyezik a Krivaját. 145 millió dinárral támogatja a Szabadkai Népszínház felújítását a tartományi kormány. Narancssárga riasztás van érvényben Bácska, Szerémség, Belgrád, illetve Nyugat és Délnyugat Szerbia területén. A következő két napban az országban ítéletidő várható, de a hónap végéig szinte naponta előfordulhatnak intenzív esőzések és viharok, jelenti a szerbiai RTV. Tegnap rövid időre áram nélkül maradtak Csácsák, Csajetina, Zlatibor és Užice lakói. Az erős viharok a legnagyobb kárt a délnyugati málna termelő vidéken okoztak, ahol a termelők az államtámogatást kérik. Nagy esőzés és viharos erejű szél várható holnap a térségben. Az előrejelzések szerint 3 óra alatt akár 20 liter csapadék is hullhat négyzetméterenként. Az Alpok felől érkező felhők Vajdaságba 5-től 7 Celsius fokos lehűlést hoznak. A Köztársasági Hidrometeorológiai Intézet szerkesztőségünkbe eljuttatott közleménye szerint ma estétől fogva veszélyes időjárási jelenségek várhatók, amelyek jelentős anyagi kárt okozhatnak. Ezért felhívják a lakosság figyelmét, hogy fokozottan ügyeljenek biztonságukra, és tegyék meg a szükséges óvintézkedéseket. Egyáltalán nem működik a jégvédelmi rendszer Szabadkán és a környező településeken, de nem csak itt, hanem egész Szerbiában ugyanez a probléma. Idén köztársasági szinten nem láttak elő pénzt jégvédelemre, csak most hoztak határozatot arról, hogy a tartalékeszközökből fordítanak majd erre a célra, miután Csácsakon és Ivanyicán hatalmas károkat okozott a jégeső. Nem csak az a gond, hogy nincs elég jégelhárító rakéta, az sem megoldott, hogy kilövi ki őket a levegőbe. Elverte a jég a gyümölcsösök és földek termését tavaly Királyhalmon, akkor késve üzemelték be a jégvédelmi állomást. Tavaly nagy problémák voltak itten, nekünk van másfél hold buzánk, hát egy aratás előtt egy jó fél hónappal nagyon elverte a jég. A biztosító ilyen 25%-ot önként elismert, hogy annyi jár érte, hát, de hát nem olyan sokat lehetett használni belőle, mert kiverte a szemet a búzából, és hát ez olyan volt, hogy nagyon minimális termést hozott azon a darabon. Most is veszélyben vannak a Szabadka környéki földek. Jön a vihar, a rakéta kilövő állomások pedig nem üzemelnek. Bezárva érintetlenül áll a Királyhalmi állomás. A helyi jégvédelmi felelősökkel idén még nem írták alá a szerződéseket. A köztársasági kormány az idén erre a célra nem látott elő a költségvetésbe pénzeszközöket, és ennél fogva ugye maga az egész rendszer működőképtelenné vált. Most, mikor megtörtént az első komolyabb probléma, a költségvetési tartalékokból aktivizáltak bizonyos összegeket, hogy a rendszert aktivizálják, de hát ez nem egy olyan rendszer, amit két nap alatt aktivizálni lehet. Szabadkán és a környező településeken összesen 24 rakétakilövő állomás van. Ezek közül tavaly 21 dolgozott, idén viszont egy sem. Ez le van erősítve kint, ide belerakom a rakétákat, függően attól, hogy milyen fajta. Vannak olyanok is, amelyik szárnyas rakéták, azokat ide rakom be. És hol a rakéta? Még nem sikerült ide érkezni neki. Móra Ferenc 15 éve lövi ki a jégvédelmi rakétákat Királyhalmon. Május derekán járunk, mégsem tudja, idén dolgozni fog-e. Tavaly havonta 4000 dinárt kapott a munkáért, idén azonban csak 2400 dinár járna neki.
A tavalyi évben is már nagyon kevés volt, alig tudta a benzinemet fedezni, de ez a 2400 dinár, amit most hallok, hát ez egy annyira nevetséges összeg, hogy még a benzinemet se tudja biztosítani. Rakétavásárlásra a Szabadka város tavaly 5 millió dinárt költött. Idén a jégvédelmi felelősök díjazásához is megpróbálnak hozzájárulni. A helyi mezőgazdasági társulásokkal szerződve, esetleg akik direkt érdekeltek abba, ugye, hogy a jégvédelmi rendszer működjön, azokkal egy szerződést kötünk, és hát talán akkor, mivel a maguk a termelők is érdekeltek benne, meg a város is, így hát remélem, hogy sikerülni fog nagyon rövid időn belül bizonyos pénzeszközöket a társulásokon köröztül az embereknek, a kilövőknek juttatni. Először azonban a köztársasági szervnek kell a Bajsai Jégvédelmi Központtal szerződést aláírniuk, az pedig csak ezt követően és az előírt pályáztatás után nevezheti ki az állomások felelőseit. Emellett, ha elég pénz lesz rakétákra, akkor néhány napon belül beüzemelhetik a jégvédelmi rendszert. Hivatalosan egyébként április közepén kellett volna kezdődnie a jégvédelmi idénynek. Egy újabb családi tragédiát akadályoztak meg tegnap Martonoson. Egy nyugalmazott rendőr próbálta meg autójával elütni volt feleségét a Magyarkanizsa melletti faluban. Miroszláv V. rokkant nyugdíjas már korábban is bántalmazta feleségét, aki ezért elhagyta őt. Egy szemtanú elmondta, fékcsikorgásra lettek figyelmesek, majd azt látták, hogy a nő elesett. Az asszony többször is jelentette a rendőrségen, hogy volt férje fizikailag bántalmazta és megfenyegette. Utoljára május 18-án tett feljelentést. Miroszláv V. otthonának átkutatásakor a rendőrök találtak egy fegyverutánzatot, töltényeket és egy fémbokszert is. A 44 éves férfit őrizetbe vették, a gyilkossági kísérlet mellett felel azért is, mert telefonon többször is megfenyegette volt feleségét azzal, hogy megöli. Június 3-áig mindenki büntetlenül regisztrálhatja nem bejegyzett fegyverét. A belügyminisztérium ezzel az intézkedéssel szeretné elérni, hogy minden lőfegyvert nyilván tartsanak az országban. Ezzel szeretnék elkerülni és megelőzni az erőszakos bűncselekményeket. Szerbiában az engedély nélküli fegyverhordást szigorúan bünteti a törvény. Ezért fegyverhordás jogosultságot csak kiemelt személyek kaphatnak, mint például a biztonsági erők tagjai. Fegyvertartási engedélyt azonban civilek is kérvényezhetnek. Különbséget kell tenni a fegyvertartás és a fegyverhordás között. Tehát a törvény szerint a fegyvertartási engedély nélkül, ha valaki lőfegyvert, lőszert, akár néhány golyót is magánál tart, abban az esetben elköveti ezt a bűncselekményt, és ez 3 hónaptól akár 3 évig terjedő börtönbüntetéssel is sújtható. Amennyiben olyan fegyvert tart magánál egy magánszemély, például katonai fegyvert, egy kalasnyikovot, amire nem is kaphatna engedélyt soha, akkor akár 5 évig terjedő börtönbüntetéssel is sújtható, amennyiben pedig felhalmoz magán egy kisebb fegyverraktárat, akkor 10 évig is terjedhet a börtönbüntetés. A rendőrség illetékestől megtudtuk, hogy a fegyvertartási engedély igényléséhez 2 dokumentum szükséges. A belügyminisztérium által kiadott bizonylat arról, hogy az igénylő kezelni is tudja a fegyvert, valamint egy a bíróságon kérvényezhető dokumentum, amellyel az illető bizonyítja, hogy nem folyik ellene büntetőjogi eljárás. Fegyvertartási engedélyt is csak meghatározott típusú lőfegyverre lehet igényelni. Tu presega mislimo na pištolje, revolvere, može da ima malokalibarsku pušku, može da ima malokalibarski pištolj, lovačko oružje, lovački karabin. A kezemben lévő Beretta FS-92-es modellt nem tudja megvásárolni bárki. Különböző bizonylatokat kell felmutatnia, hogy kivihesse az üzletből. A vadászbolt vezetője elmondta, ahhoz, hogy valaki fegyvert és lőszert vásárolhasson, megfelelő engedélyek szükségesek. Hogy egy fegyvervásárlást végbe tudjunk vinni, 2 különböző bizonylatra van szüksége, és az egyik azt a bíróság adja ki, annak egy olyan formája van, hogy büntetett előilletű nem lehet az illető, és hogy semmi büntető eljárás nincs ellene indítva. A másik bizonylatot pedig egy regisztrált agenció vagy egy céllövöldet tudja kiadni, aki célszerű oktatást visz végbe
a fegyver kezelésre és a használatra, és erre bizonylatot tud kiadni. Na, ezzel a két bizonylattal tudnak elmenni a belügyminisztériumba, ahol tovább bírálják az egészet, és kiadják a vásárlási engedélyt. Egyre többen lesznek családon belüli erőszak elszenvedői Szerbiában. Voltak olyan bántalmazott nők, akiknek az életét a bántalmazó családtag lőfegyverrel oltotta ki. Ezért a belügyminisztérium szigorítani kívánja a fegyverviselésre vonatkozó jogszabályokat. €145 millió támogatja a Szabadkai Népszínház felújítási munkálatait a vajdasági kormány. Az erről szóló szimbolikus csekket Bojan Pajtić ma adta át Maglai Jenő polgármesternek. A tartományi kormány elnöke ellátogatott a gerontológiai központba és a közkórházba is. A Szabadkai Gerontológiai Központ épületének külső részét tartományi forrásokból több mint 6,5 millió dinárból újították fel. A befejezett munkálatokat csütörtök délelőtt Bojan Pajtić, a vajdasági kormány elnöke is megtekintette. Pajtić szerint az elmúlt időszakban a tartományi kormány különleges figyelmet szentelt Szabadka fejlesztésére. Mi smo samo preko fonda investirali preko 3 milijarde dinara i izgradili čitav niz veoma važnih objekata od bazena na Prozivci, nove medicinske škole, preko investicije u industrijsku zonu, investicija u sistem daljinskog grejanja. Mi smo do sada na osnovu onih konkursa koji su bili raspisani u toku ove godine opredelili 271 milijon dinara upravo za grad Suboticu, za ulaganje u putnu infrastrukturu, u vodovodne i kanalizacione mreže koji su preduslov za dalji razvoj svakog grada, za ulaganje u zdravstvo i za ulaganje u Narodno pozorište u Subotici. A tartományi delegáció tagjai a Szabadkai Közkórházba is ellátogattak, ahol szintén megtekintették a majd 50 millió dinárból megvalósult fejlesztéseket. Nagyon fontos dolgokról van szó, tehát a röntgen részleg, a radiológiai részlegnek az informatikai rendszere, vagyis digitalizálása az egyik, 3 millió 600 ezer dinár értékben, 34 millió 576 ezer dinár értékben pedig a műtő résznek, vagyis az operációs részre sikerül 4 új asztalt, lámpákat, műtőasztalokat biztosítani, amely mint az előkészületi részben, mint pedig magánál az operációnál is nagyon fontosak. A Szabadkai Népszínház felújítási munkálatai még 2007-ben kezdődtek meg. Azóta pénzhiány miatt a munkálatok többször is szüneteltek. A tartományi kormány most 145 millió dinárral támogatja az építkezést. A tartományi eszközökhöz társítsuk még a köztársasági eszközöket, amely 55 millió dinárral szólnak, illetve az önkormányzat összeg, ami 25 millió dinár összegűek, és ennek a függvényében 225 millió dinár értékben tudjuk az idén, valószínűleg még nyáron, még az ősz előtt folytatni az építkezéseket a Népszínház új részének a befedésére, illetve lezárásra vonatkozóan szeretnénk az idén folyamán a tetőt megcsinálni, befejezni az új részén, illetve a homlokzatokat megcsinálni, hogy minden 4 homlokzatra lesz elég pénz, ezt nem akarom ígérni, de mindenféleképpen az épületet be fogjuk csukni, és ezáltal meg fogjuk óvni. Azt gondolom, hogy ennek köszönhetően Szabadka központ is sokkal szebben fog kinézni. A Népszínház régi részének felújítási munkálatai előreláthatóan június végére fejeződhetnek be. Az épület teljes átadása pedig 2018 végére várható. Kötvények kibocsátását tervezi Szabadka város vezetősége. Maglai Jenő polgármester a Jóekó televízió műsorában elmondta, a megkezdett tevékenységek jövő évi folytatása érdekében nem kis összegben tervezik a kibocsátást. Ezzel a városa külföldi bankok helyett a szerbiai tőkepiacot használná fel forrásként. Véleménye szerint ez a hitelfelvétel legolcsóbb változata, amelynek feltételei jóval kedvezőbbek az üzleti bankok által kínáltaknál. Maglai szerint a helyi projektek pénzelésének az értékpapír kiadása jövője. A polgármester hozzátette, nincs idő 20-30 évet várni olyan problémák megoldására, mint a szennyvízelvezetés. Most kell cselekedni. Szerbiában más városok is éltek már a kötvénykiadás lehetőségével. Újvidék, Stara Pazova és Sabac is pénzelt projekteket ilyen forrásból.
Fokozatosan üzembe helyezik a villogó zöld fényjelzéssel működő közlekedési lámpákat Szabadkán, amelyek a Belgrádi úttól a Maxim Gorki utcán át egészen az autópálya csatlakozásáig működnek majd. A piros lámpán való áthajtásért 15 ezertől 30 ezer dináros pénzbüntetés szabható ki a szabálytalan sofőrökre, valamint 3 hónapig nem vezethetnek olyan kategóriájú járművet, amellyel elkövették a kihágást, sőt, 6 büntetőpontot is kaphatnak. A közlekedési jelzőlámpák átalakítása péntekig tart. Az illetékesek arra kérik a közlekedésben résztvevőket, hogy az útkereszteződéseken a munkálatok miatt óvatosan vezessenek. Nyugtalanságot és aggodalmat okoz a péterrévei lakosság körében, hogy szerintük egyre több roma család érkezik a településre. Hivatalos adatok hiányában a falubeliek inkább csak találgatnak a romák létszámára vonatkozóan. Egyesek már ezres nagyságrendről beszélnek. Egyrészt a helyzet tisztázása, másrészt tanács és segítségkérés céljából a péterrévei helyi közösség vezetői úgy döntöttek, elhívják Csikós Lászlót, a Foglalkoztatási és Szociális Minisztérium államtitkárát, hogy a helyszínen térképezze fel a helyzetet. A csütörtöki megbeszélésen jelen voltak a szociális központ munkatársai is. A romák pontos létszámára vonatkozó kérdés is felmerült. Tavaly, meg a tavaly előtt egy 12-13 család ide lett telepítve Belgrádból, és akkor azokkal is külön kell foglalkozni, de állandóan kell őket kísérni, meg ellenőrizni, mert vannak olyanok, akik itt megjelennek, megigénylik a szociális segélyt, itt vannak 1-2 hónapig, és aztán elmennek külföldre, vagy vissza Koszovóra. Az államtitkár több roma családot is felkeresett otthonában, hogy elbeszélgessen velük. A helyszínen kiderült, az őshonos roma lakosság és az újonnan betelepültek között is vannak feszültségek. Kicsit olyan erőszakosak kérnek, jöjjön adni nekik az ember, akkor aztán konyarálnak, ennyi az egész. A betelepítettek arra hivatkoznak, hogy nem kapnak munkát. Ez a férfi Urosevácról költözött ide 9 tagú családjával. A házon kívül tűzifát, mosógépet, hűtőszekrényt, tűzhelyet is kapott. Ennek ellenére azt mondja, már megbánta, hogy ide költözött. Nisem ja za selo, grešio sam što sam došao, ali imam namjeru da idemo socijalno da se kaje. Pa ako hoće da mi pomognu, pomogni ću mi. Ako ne, onda ja ću da radim nešto. Csikós László államtitkár szerint a betelepítettek nem jelentenek veszélyt a helyi lakosságra. Az itteni tapasztalatok azt mutatják, hogy ők nem hajlamosak semmiféle bűnözés felé. És ebből kifolyólag a házaikat is nagyon szépen rendezik. A megbeszélés résztvevői megegyeztek abban, hogy a helyzet pontosabb feltérképezése után folytatják a témával kapcsolatos konzultációkat. Útlezárásos tüntetést terveznek a kishegyesi lakosok, amennyiben nem szüntetik be a Krivaja folyó mértéktelen szennyezését. Ez volt annak a falugyűlésnek a fő témája, amelyet tegnap este tartottak Kishegyesen. A települést újra elérte a szennyezési hullám. Hetek óta újra elviselhetetlen bűzt áraszt a Krivaja. A folyócska vizének színén is látszik a szennyezés. Kishegyesre körülbelül 2 hete érkezett meg az újabb szennyezési hullám, azóta a helyiek folyócskája folyamatosan bűzlik. Már a víz színe is elrettentő, de itt a Krivaja folyó közvetlen közelében állva tényleg elviselhetetlen a bűz. Élhetetlenek a folyó mellett a hétköznapok, a lakosok falugyűlést szerveztek a probléma megoldása érdekében. Kibírhatatlan bűzben élünk, a széljárás olyan, hogy a falunak az északi részét jobban teríti, mint a déli részét, de a Krivaja keresztül folyik az egész településen, hiába küzdünk. Vagy legyünk ugyan, mint tavaly, hogy 2-3 nap tengünk, akkor minden köröztünk, az minden napban marad. Ki az választ egyáltalán erre mire? Az elégedetlenkedő lakosok megtöltötték az önkormányzat nagy termét. A helyi gazdakör kezdeményezésére a többi civil szervezet támogatásával egy tiltakozó útlezárást terveznek a topolyai vágóhidak közelében. Hányan lennének hajlandók, akik esetleg szemükkel is részt vennének egy tüntetésen? Beszéltünk a gazdákkal, és ők is azt mondták jó páran, hogy esetleg egy traktoros felvonulást, vagy gépekkel történő felvonulást tudnánk a szennyezők környékén lebonyolítani.
Az elmúlt évben megszámlálhatatlan feljelentést tett az önkormányzat, a vízgazdálkodási vállalat és a civilek is, de ezeknek mindeddig nem lett eredménye. Most ez szerintem eddig a leghatványozottabb szennyezés. Annyira, hogy két hete nem tudunk aludni tőle, akkor a bűz, a siklók már följöttek a kertbe, az egész élővilág elpusztult. Tavaly is volt, de akkor folyamatosan, tehát időszakonként volt komolyabb szennyezés, idén pedig már most elkezdődött, két hete is nincs megállás. A két órás tanácskozáson döntöttek arról, hogy egy helyi lakosokból álló delegáció a következő napokban leül tárgyalni Kishegyes községvezetőivel. A fórumon felszólalt Márko Rovcsanin, a község polgármestere is, aki elmondta, folyamatosan harcolnak a probléma ellen. Fontosnak tartotta hangsúlyozni, hogy a szennyezők nem Kishegyes község területén működnek. Mohácsi Zoltán alpolgármester arról biztosította a lakosokat, hogy egy újabb mintavételre is sor kerül, amellyel friss eredményeket kapnak a folyócska vízének állapotáról. Az Észak-Bácskai körzet illetékes felügyelője a május 14-i utolsó feljelentés óta nem érkezett ki a helyszínre. Horgoson megkezdődött a kerékpárút kiépítése. Az első fázisban tervezett 1700 méteres kerékpárútból a munkálatokat kivitelező szabadkai Vojput most egy 500 méter hosszú, 2 méter széles szakaszt épít ki a falu központjától a nyugdíjas otthonig, amivel június végére készül el. A munkálatokat, amelyek beruházási értéke 4 millió dinár, ma délelőtt munkatársai kíséretében megtekintette Bimbó Mihály, Magyar Kanizsa polgármestere is. Közlekedés biztonsági szempontból a kerékpárút nagyon sokat jelent majd a horgosi polgároknak, nyilatkozta a helyszíni sajtótájékoztatón Huzsvár Ervin, Magyar Kanizsa polgármester helyettese. A határátkelő közelségéből fakadóan ezen a településen nagyon nagy forgalom megy keresztül. Ebből az okból is indokolt, hogy ez a projektum megvalósulása, illetve a községi bicikliutak kiépítése Horgoson kezdődik el. Maga a projektum finanszírozása részben az önkormányzati költségvetésből történik, részben pedig a tartományi gazdasági titkárságtól nyert visszanemtérítendő pénzeszközökből. 10 000 dinár értékű ösztöndíjat és állandó munkahelyet biztosítanak azoknak a tehetséges diákoknak, akik a Szabadkai Politechnikai Iskola nyomdaipari vagy a grafikai tervezés szakán kezdik meg tanulmányaikat. Az egész tanévre szóló támogatást 6-7 diák kaphatja meg, akiknek ebből az összegből kifizetik majd esetleges úti költségüket is. A Bérografika MB Kereskedelmi Társaság pénzügyi igazgatója és a Szabadkai Politechnikai Iskola igazgatója a csütörtökön aláírt szerződéssel szeretné elérni, hogy minél több okleveles nyomdász és grafikus kerüljön ki az iskolából. A Bírografika MB Kereskedelmi Társaság idén nyáron is helyet biztosít a végzősök szakmai gyakorlatához. A legjobbaknak munkát is ajánlanak, havi bérük pedig a 30 000 dinárt is meghaladhatja majd. Stipendia je nešto što učenicima ukazuje na mogućnost i potrebu da se na praktičnoj nastavi zaista konkretno angažuju, založe, ali je to i znak da nakon svog školovanja mogu računati na radno mesto ukoliko se na praktičnoj nastavi iskažu i pokažu kako treba. Nézzük, mi lesz még a híradóban. Ballagtak tegnap a bánáti katolikus szorvány kollégiumok végzősei. A Fradi lett a magyar kupa győztese, a Csukaricski pedig történetében először a szerb országos kupa bajnoka. Megszökött egy antilop a palicsi állatkertből. Nem hivatalos információk szerint akkor sikerült kiszöknie, amikor a kifutóját takarították. A riadt állat a játszótéren keresztül egészen a palicsi tóig futott, ahol az állatkert dolgozói és egy állatorvos megpróbálta befogni. Egy szemtanú szerint az állat megriadt az altató lövedéktől és a vízbe ugrott. Onnan kellett csónakkal kimenteni. Az egész akció 15 percig tartott, senki sem sérült meg, az állatot biztonságban visszavitték az állatkertbe. Ballagás volt tegnap a bánáti katolikus szorvány kollégiumokban. A Boldogasszony iskola nővérek nagybecskereki leány kollégiumából 12-en, a Múzsiai Emmaus fiú kollégiumból pedig 13-an búcsúztak el nevelőiktől és társaiktól. Az egyházi kollégiumok nagy segítséget jelentenek a bánáti szülőknek. Gyermekeik jó körülmények között anyanyelvükön tanulhatnak és aktív közösségi életet élhetnek. Sietni kell iskolába, délután programok voltak szervezve mindig.
Cserkészetre is jártam, hát énekórákra is, és mindig el voltunk foglalva. Hát szabadidőnk az relatív kevés volt. A Boldogasszony iskola nővérek nagybecskereki leánykollégiuma 19 évvel ezelőtt kezdte el a munkáját, Muzsján pedig 2002-ben nyílt meg az Emmaus fiú kollégium. E két kollégiumban lakik a nagybecskereken tanuló magyar középiskolásoknak csak nem fele. A püspökség, a szerzetesek együtt azon törekszünk, hogy mindenki, aki szeretne tanulni, tanulhasson is. Fontos, hogy a fiataljaink fejlődjenek, fontos, hogyha akarnak, eljussanak, ameddig csak lehet, és ami még fontosabb, hogy utána diplomával a kézben itt maradjanak velünk, és segítség az itt a jelenlétünk megtartását. Gizella és Margit nővér 13 lányal indította el a leánykollégiumot, az idén pedig már 44 lány lakhatott a nagybecskereki épületben, 10 pedig a Múzsai házban. 12-en ballaktak el. Amivel most útrabocsátottam őket, az gyakorlatilag három szó köré csoportosítható: a magyarság, a kereszténység és a közösség. Az Emmaus fiú kollégiumot 13-an hagyták el, többségük kitűnő tanuló. Fontos az, amire itt tanítottuk őket, hogy mindent a Jóisten nevében csináljanak, és ez akkor eredményt is hoz. Tehát ezt kívánjuk nekik, hogy életük folyamán így teljesítsék a feladataikat, munkákat, a munkájukat, a kötelességüket, amit az élet tehát elébük tesz. Őszre a nagybecskereki leánykollégiumba 15, a Múzsai fiú kollégiumba pedig 13 kollégistát vesznek fel. Kiosztották ma az országos szintű egyfordulós matematika versenydíjait a szabadkai magyar tannyelvű tanítóképzőkaron. A Kenguru határok nélkül elnevezésű megmérettetést idén 10. alkalommal szervezték meg. A feladatokat március 3. csütörtökén egyszerre oldották meg a tehetséges kis matematikusok. Európa országaiban ugyanazon a napon és időben kezdődött a megmérettetés. A világ több mint 60 országában, több mint 6 millió, Szerbiában pedig mintegy 28,500 résztvevő volt a rendezvénynek. A szervezők a feladatok összeállításakor arra törekedtek, hogy a gyerekek megszeressék a matematikát. A diákokat évfolyamonként rangsorolták az elért eredmények alapján. A Kulai Kovács Alex maximális pontszámmal aranyérmet nyert az 5. osztályosok között. Szeretem a matematikát, mert kell gondolkodni, logikát használni és számolni. Én már rengeteg versenyen voltam, és ezek a feladatok könnyűnek tűnnek nekem, mert a többi versenyen nehezebbek a feladatok. Kultúrműsor, borkóstolók, nemzetközi bográcsfőző verseny, kispályás labdarúgó torna és még sok más szórakoztató program várja a látogatókat Palicson május 30-áig. A hagyományos Orbán napi rendezvénysorozaton a gyerekeknek műhelymunkákat szerveznek majd, míg a fiatalok koncerteken vehetnek részt. A rendezvényen idén is kihirdetik Palics érdemes polgárát, emellett előadást tartanak a palicsi Vermes Lajos nevéhez fűződő előolimpiáról. A 10 napon át tartó programok Palics több helyszínén zajlanak. A bevételből a Kolevka gyermek és ifjúsági otthon védencei, valamint az árvízkárosultakat támogatják. És az idén nagyon örülünk annak, hogy a helyi közösség társszervezőt is kapott a Park Palics személyében, tehát hogy mivel, hogy helyhiánnyal küzdünk, ugye a művelődési egyesület és az egyéb ilyen szervezeteknek nem igazán van hol hely megmutatni magukat, ezért nagyon örülünk a kezdeményezésnek, hogy a Park Palics Kft.-vel együttműködve az idén tudtuk ezt az egész rendezvénysorozatot megszervezni. A labdarúgó Magyar Kupa 2014-2015-ös kiírásának győztese a Ferencváros lett azzal, hogy az Üllői úton 15 ezer néző előtt rendezett fináléban 4-0-ra legyőzte a Videotont. A gólokat Varga Roland, Batik Bence, Roland Lama, illetve Szolnoki Roland szerezte. A Vidi jobb hátvédje saját kapujába talált be. A Ferencváros teljesen megérdemelten nyerte meg történelme 21. Magyar Kupáját, és ugyanúgy 4 góllal győzött
a Vidi ellen, mint két éve a Liga kupában. Az FTC 9 meccsen lépett pályára a Magyar Kupa idei kiírásában, mérlege 7 győzelem, 2 döntetlen, a gól különbsége pedig 34-2, 7 meccsen nem kapott gólt sem. A Fradi lassan az Európa Ligán gondolkodhat, és a látottak alapján mindezt elég nyugodtan teheti. A Videoton most nyújtott teljesítménye a Bajnokok Ligájába jutáshoz biztosan nem lesz elég, és a csapat házatájáról érkező hírek miatt az is kérdés, ezzel a kerettel vág-e neki egyáltalán a selejtezőknek. Sporttörténelmet írtak a Csukaricski labdarúgói, miután az országos kupa döntőjében 1-0-ra legyőzték a Bajnok Partizán együttesét, és ezzel történetük első titulusát nyerték meg. A belgrádi Marakána stadionban játszott döntőben a kisebb belgrádi csapat Slavojob Srnić 39. percben szerzett góljával győzte le jóval esélyesebb riválisát. A gól után a Partizán képtelen volt nagyobb helyzetet kialakítani, a találkozó hátralévő részében meglehetős ötlettelen játékot mutattak a fekete-fehérek. A találkozó a kezdő sípszó után pár perccel megszakadt, mivel a szurkolók petárdákat dobáltak a pályára. A hangos beszélő már a stadion kiürítését helyezte kilátásba, amikor csillapodtak a kedélyek és folytatódhatott a találkozó. Eddig tartott a híradó, a legfontosabb hírek jönnek még egyszer, röviden. Nagy viharok várhatók ma Vajdaságban. Szerbiában nem működik a jégvédelem. Folyamatban van a fegyverviselésre vonatkozó jogszabály módosítása Szerbiában. Június 3-áig lehet bejegyeztetni az engedély nélkül tartott lőfegyvereket. Ismét szennyezik a Krivaját. 145 millió dinárral támogatja a Szabadkai Népszínház felújítását a tartományi kormány. Köszönjük figyelmüket! Ha még több hírre kíváncsiak, látogassanak el honlapunkra, a panonrtv.com-ra, ahol bejátszásainkat, műsorainkat is visszanézhetik. Hamarosan kezdődik a Közügyek Vadlövő Gabriella műsor vezetésével. Híradóval legközelebb 20 órakor jelentkezünk, viszontlátásra!